édes kis kutyám, ma tényleg nem kell altatni, ez már hózier. Egész nagyot sétáltunk, hát idáig fél akkor is egy helybe. Bonókám, hogy nézel ki, drága? Még nem elég koszos, még egy picit. De mondjuk legalább a lokén nem látszik meg az a amit... Leporolom este is kész. Hát nagyon könnyű, mondjuk alapiknál ez is egy ilyen nagy áldás, hogy annyira könnyen kezelhető a... Hát gyakorlatilag semmit nem kellene csinálni. Na, kimerült, azt hiszem a fényképezőn. Jaj, de jó kis cimborád lesz neked, Mattóka. Nagyon. De jó. Petra meglátja. Én elolvasom. Akkor lesz lelkes. Hát ilyen volt a másik, amit ott hagytunk mi is. Igen, ilyesmi, aha. Hát csak zsemlébb. Zsemléb, meg olyan... Igen, mert itt szőrű ugye volt. Molly is, meg a Ronó is ilyen nagyon kis világos szőrű. Úgyhogy ő olyasmi lesz inkább, mint a Molly valószínűleg szőre, mert azt mondják, hogy olyan lesz a Goldie színe, mint a füle. Igen? Igen, amikor megnő. Thank you! Nem féltékeny? Nem féltékeny, csak nincs haverfelvétel, de úgy egyébként nem féltékeny. Hát nem, nincs azért nálunk ilyesmi, az a kutya féltékeny, ahogy tudod, nincs rendezve, hogy most ki a főnök, és akkor védi a gazdáját, úgymond a másik kutyától. Milyen alapon haverkodik az másik kutyával, de Dani sose volt.